Да, сделай. Правильно. Атакую! Szolgálatára. Igen. Értettem. Что? Будет сделано. Будет сделано. Да. Будет сделано. Igen, értettem. Igen, igen, uram. Rendben. Igen, uram. Что? Правильно, будет сделано. Szolgálat. Igen, igen, uram. Igen, értettem. Értettem. Igen, uram. Igen, uram. Rendben. Igen, uram. Szolgálat. Parancs. Igen, uram. Будет сделано. Szolgálatár. Parancs. Szolgálatár. Rohan. Igen, igen, uram. Előre. Igen. Támadás. Rendben. Előre. Приказ? Parancs. Igen, uram. Támadás. Igen, uram. Rendben. Igen, rendben. Értettem. Igen, értettem. Rohan. Parancs. Igen, uram. Igen. Parancs. Igen, uram. Rendben. Igen, uram. Rendben. Rendben. Igen. Parancs. Igen, rendben. Igen. 铁金国蓝想说队友要注意了， Szolgálatár. Igen, szolgálatár. Szolgálat. Rendben. Rohan. Előre. Будет сделано. Сделано. Правильно. Приказ будет сделано. Szolgálatára. Anya. 36掉到16，29掉到6。